mindig azt szoktam mondani, hogy érdemes a gyerekkorba visszamenni, hogyha egy probléma gyökerére akarjuk a választ keresni, hogy honnan eredhet ez a probléma, miben gyökerezik, hol történhetett először ez a baj, és honnan jutottunk el idáig. Ugye nézzük meg, hogy mi van akkor, hogyha egy homokozóba mondjuk van egy darab lapát, és a gyerekek ugye ott homokoznak, mondjuk van 2 gyerek, most 2-ből induljunk ki az egyszerűség kedvéért, van 2 gyerek, és szeretnének várat építeni mindketten, de hát nyilvánvalóan ők odáig nem jutnak el, hogyha nincs ott a közelben óvónének, ezt elmondja nekik, ezt a várat mondjuk közösen föl lehetne építeni, vagy pedig hozzálátnak közösen, és mert valamiért, tehát a gyerekekben is benne van azért ez az ösztön, tehát az együtt dolgozás ösztöne, hiszen akkor az emberiség nem is tudott volna fennmaradni, hogyha ez nem így lenne. Együtt hozzá fognak azt a várat felépíteni, igen ám, csak hogy mivel egyetlen egy lapát van, nem nagyon tudják ők még azt a konszenzust meghozni, hogy mondjuk először az egyik épít fel, aztán a másik, nem nagyon tudják ezt hogyan kellene jól csinálni, ezért előbb-utóbb ebből konfliktus lesz. És általában ösztönösen elkezdenek felépíteni valamilyen szabályrendszert, mert látják, hogy ez így nem lesz jó, tehát hogyha egy kicsit értelmes, hogy gyerekekről van szó, nyilván akik nem azok azonnal kupávágják egymást és egymásnak esnek, de mivel ugye ez rájuk van erőltetve egyébként mondjuk az óvónéni által is, vagy óvóbácsi, ma már minden van, úgyhogy ne menjünk ebbe bele, de a lényeg az, hogy rájuk van erőltetve, hogy ezt mégiscsak valahogy meg kell oldaniuk, ezért egyfajta szabályrendszert azért fölállítanak. Tehát mondjuk az egyik, nem tudom, használ lapátot, addig a másik, mit tudom én, kézzel dolgozik, aztán cserélnek, vagy ilyesmit. Tehát általában valamilyen kompromisszumos helyzet ez, mert ilyenkor valamelyiknek engednie kell, de mondom, a konszenzusos helyzetet ők még azért nem nagyon tudják sőt, igazából nem csak ők, hanem azt a felnőttek sem képesek erre sokszor. Ugye olyan helyzetet, vagy olyasmiben megegyezni, hogy mindenkinek jó, meg ugye általában, ha valami az egyiknek jó, az általában a másiknak sérti vagy a jogait, vagy az érdekeit, ez mindenképp általában így szokott lenni, ezért nagyon nehéz a konszenzus. De egyébként meg lehet oldani. Akarás kérdése. Na, szóval a lényeg az, hogy induljunk ki ebből, hogy már a gyerekek is ezt csinálják. Ugye mi a probléma? Az a probléma, hogy aki a lapáttal dolgozik, tehát benne van a tutiba, benne van a jóba, az nehezen akarja elengedni, hiszen az neki jó. Tehát ő a lapáttal dolgozik, az most az övé, és azt ő nem akarja elengedni, mert miért engedni el? Annak ellenére sem, hogy ők ebben mondjuk megegyeztek. Tehát lefektettek bizonyos szabályokat, és ők ebben megegyeztek, hogy oké, most te használod, aztán azt a tornyot felépíted, utána én is felépítem az én saját tornyomat, ami mondjuk a közös várunknak a része egyébként, ez fontos leszögezni. Tehát én is felépítem. Na most ugye mi a probléma? A probléma az, hogy ez konfliktus szül. Na most ez a konfliktus, ez mindkettő fél részéről ott lóg mindig a levegőben, és mindkettő fél tudja, hogy ezt meg kell oldania. Aki a jóba, tutiba van, az ugye kvázi várakozó állásponton van, hogy a másik mit lép, mert ő neki, és tulajdonképpen mindegy. Tehát Isten igazából ő benne van a tutiban, nem neki kell itt lépni. A másik viszont egyre inkább akarná ezt a lapátot, tehát egyre inkább arra törekszik, hogy basszus kulcs, ez nem lesz jó, valamit csináljunk. És hogyha kéri először szép szóval, a másik gyerek nem adja, próbál hozzáférni, a másik gyerek odébb rakja maga, akkor is, hogyha nem használja. Sokszor van egyébként olyan, hogy az a gyerek, akinek nincs lapátja, az azt mondja, hogy te már nem használod, add már ide, de nem adom. Miért? Nem adom, nem, szerez másik lapátot magadnak, nem adom. Tehát megbeszéltük, hogy nem, akkor sem adom, kész. És ilyenkor elő szokott kerülni egy dolog, amire ezt az egész videót ki akarom érezni. Ha a szabályokra hivatkozik a másik fél, aki rosszabb helyzetben van, hogy bocsássál már meg, de ezt a szabályt mi lefektettük, hogy ez így lesz, akkor minden egyes alkalommal előjön az, hogy
az egy fontos szó, ami hazavágja nem csak a szabályokat, de gyakorlatilag mindent. Tehát hazavágja, tehát gyakorlatilag káoszba taszítja a világot, képes ez az egyetlen szó káoszba taszítani a világot, srácok. Ez az elképesztő benne, hogy ez ennyire erős ez a szó. Ez pedig a szerinted. Tehát az, amikor elkezdjük a szabályokat relativizálni, azokat a szabályokat, amiket közösen fektettünk le, most mindegy, hogy erőszakkal, vagy nem erőszakkal, hogy lett ez, de ha elfogadtad, jogodban áll nem elfogadni. Tehát katonaként is jogodban áll azt mondani, hogy már pedig te nem lősz az ellenségre, valószínűleg le fognak érte lőni, meg ki fognak végezni, de jogodban áll. Tehát mondhatod. Ugye nyilván valószínűleg nem fogod ezt mondani, egyébként biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan, meg a történelemben ismerünk olyan figurákat, akik megtagadtak bizonyos nagyon fontos dolgokat, és nyilván ezért mártírhalált haltak, de értsük meg, hogy a közösen lefektetett szabályoknak a relativizálása, tehát az, hogy az csak szerinted van úgy, az irtózatosan veszélyes. Tehát, hogyha egy fényevőnek, egy megrögzött fényevőnek te azt mondod, hogy apám, így meg fogsz halni, öcsém. Tehát ezt ne csinálj tovább, ezért mert meg fogsz halni, mert az emberi szervezet az úgy van, és akkor tudományos tényekre hivatkozó, hogy minden evőek van, fogazatunk van, és nekünk ezt kell lenni, és igen, és ő azt mondja, hogy szerinted. Na most ebben bele fog halni. Tehát konkrétan ebben a szerintedben, ebben ember tömegek halnak bele, konkrétan napi szinten. Amikor azt mondják a nők Iránban, hogy ők nem hajlandóak továbbiakban hosszú hajukat eltakarva közlekedni az utcán, abban jelenleg, miközben beszélek ezen a videón, jelenleg is halnak bele iráni nők. Mert azt mondják az iráni férfiak, hát szerinted, de a mi szabályaink szerint, amiket mi vallunk, azt szerint nem így van. Az iráni nő hiába mondja azt, hogy ő szerinte, vagyis nem ő szerinte, hanem hogy ez egy abnormális beteg dolog, és hogy több ezer éves idióta törvények, meg idióta vallási bigott baromságokra épül ez az egész. Az iráni férfi meg azt mondja, hogy hát ez csak te szerinted van így, és ez feljogosítja őt arra, felhatalmazza őt arra, hogy egyrészt ennek megfelelő törvényeket hozom, majd azok nevében embereket öljön meg. Értjük már, hogy miért probléma? Tehát egészen elképesztő, hogy egy ilyen egyszerű kis szó, hogy hát ez szerinted van így. Szerinted. Egy ilyen egyszerű kis szó micsoda károkat tud okozni. És óriási probléma az, hogy a mai világban a dolgoknak a relativizálása, mindennek a relativizálása, gyakorlatilag divatot űznek belőle. Divatot. Tehát gyakorlatilag a mai fiataloknak ez rá van varva az ászlajára. De gyakorlatilag a mai fiatalok, jó, tehát nem akarom a fiatalokra fogni, mert ez nem csak az értitek, itt nem arról van szó, hogy a fiatalok ilyenek, itt arról van szó, hogy mindenki ilyen. A probléma az, hogy a fiatalok már ezt tehát a fiataloknak kellene megérteniük, hogy ez nem így van, és a szabályok lefektetése igenis fontos, és nekik kéne azt elfogadni, tehát nekik nem kéne ezt elfogadni. Föl kellene ismerniük, hogy ez nem jó. Csak hogy a fiatalok nagyon-nagyon sok okból kifolyólag erre képtelnek. Tehát ők elfogadják, tehát ők ilyen elfogadóak. Tehát azt vettem észre, hogy egy nagy rakás szar a világ, amiben élnek, de ezt ők így elfogadják. De eleve ilyen beállítottságúak egyébként, hogy a problémákat nem megoldani akarják, hanem elfogadják, illetve megkerülik. És ebből ők azt gondolják, hogy hú, milyen ügyes vagyok, hogy ezt megoldottam egyébként, mert tökre belefutottam megint egy másik videó témájába, de nem baj, beszéljünk erről minél többet, mert ez óriási probléma. Óriási probléma. Hogy a mai fiatalok, nem a mai fiatalok, gyakorlatilag már visszamenőleg egy-két évtizedre ez így van, hogy egyszerűen már nem probléma megoldók, hanem probléma elfogadók. Tehát, hogyha mit tudom én, ha van egy, az a baj, most én leginkább a saját területemről tudnék példákat hozni, hogy például ott van az Android a telefonon egyébként, amit nagyon sokan használnak. Egyre fosabb. Miért? Mert egyre rosszabb
programozók vannak, egyre rosszabb fejlesztők vannak. A jó fejlesztőket lenyúlják mondjuk nagy cégek, és komoly feladatokra használják, nem egy szaros operációs rendszert csináltatnak velük, nem ilyen feladatokra. A Google az, ami az egészen nagy cég, a sima konzumer feladatokra, vagy sima ilyen felhasználókat, usereket kihasználó feladatokra olyan fos programozókat állítanak rá, hogy eszméletlen, mert a jó programozókat már erről a szintről följebb rakják nagyon komoly feladatokra, ott van rájuk szükség. Egyszerűen az a baj, hogy egyre kevesebb a jó programozó, és egyre fosabbak a szoftverek. Az, hogy felhasználóbarát egy szoftver, az ma már nem ismert a fogalom, értitek? Tehát az én időmben még, annak idején, amikor én voltam fiatal, és tudtál leszorom, hogy ki mit gondol erről, hogy ez egy rossz duma, meg ez egy boomer duma, nem nagyon érdekel. Igen, boomer duma, de azért, mert akkor tényleg nagyon-nagyon sok minden jobb volt. És például okáért a szoftverek. Ugye én már akkor is mozogtam ebbe a világba, amikor ti nektek még nem volt mobiltelefonatok, tehát ugye én az informatikában, számítástechnikában én már pici gyerekkoromtól mozogtam, jó? Tehát amikor Magyarországon első 50 számítógép bejött, abból a mi iskolának már volt, elmondanám. Az első néhány internet felhasználó között Magyarországon már én ott voltam. Tehát azért mondtam, hogy én autentikus forrásból halljátok azt, hogy az első szoftverek, az első megoldások mindig azt vették figyelembe, hogy a felhasználónak jó legyen, tehát lehessen használni azokat a dolgokat. De egyébként ti a mindennapi életben, akik mondjuk az informatikához laikusok vagytok, ti is tapasztalhatjátok, hogy egy mosógép ma milyen rakat kaki, vagy pedig egy bármilyen eszköz, akármit vesztek, a mindennapi használatban használt eszköz, ti is látjátok, vagy láthatjátok, hogy mennyire alkalmatlan arra, amire tervezték, amire csinálták, amit el kéne látni arra a feladatra, tökéletesen alkalmatlan. Tehát bizony, apró cseprő okok miatt, mert ez nem úgy működik rajta, az nem úgy működik, az nem működik rajta, aminek kéne, és a többi, és a többi. Borzasztó. Tehát ha megnézzük egy mai routernek a szoftverét, hulladék az összes, de az összes. Tehát a gyári router szoftverek, azok hulladékok. És mondjuk egy átlag felhasználó nem feltétlenül tapasztalja, meg nem is nyúl hozzá. Tehát jön a digi szerelő, vagy akármelyik cégnek a szerelője, berakja, kész, ő nem nyúl hozzá, őt nem érdekli a felhasználó, csak működjön. De nem működik, ő csak azt tapasztalja, hogy valami nem jól van. Tehát valami nem működik, aminek működnie kéne. Na most ez nagyon sokszor azért van, mert a szoftver egy hulladék, és elesik az eszköz, állandóan probléma van belőle, újra kell indítani, stb. Nagyon sok problémát okoznak. Nincs ma elég jó fejlesztő, elég jó programozók, más néven fejlesztők. Tehát akik szoftvereket, programokat tudnának fejleszteni, normálisakat, azok gyakorlatilag már nagyon-nagyon kevesen vannak. És minél igénytelenebb a világ, minél inkább úgy állnak hozzá, mondom elsősorban fiatalok, mert ők a jövő, tehát mi már itt kihalunk szépen lassan, és ők fognak a legtöbbet szívni emiatt, hogy emiatt, mert igénytelenek, tehát emiatt, mert megkerüljük a problémákat, globálisan sem az a probléma, tehát nem a probléma megoldás a lényeg, az, hogy ha rosszak a szoftverek, akkor legyenek jó programozók, akik jó szoftvereket, meg legyenek olyan marketingesek, akik a felhasználó barátságot veszik figyelembe, meg az a fontos nekik. Nem erre mennek, nem ezzel foglalkoznak, hanem megkerüljük. Ja jó, hát ezzel működik, akkor megoldom máshogy, és akkor kész. És ugye te, mint olyan ember, akinek ez fontos lenne, hogy az mondjuk jó legyen, meg olyan ember, aki még láttad, hogy ennek hogyan kellene jól működnie, meg tudod, hogy hogyan kellene jól működnie, te azt mondod neki, hogy te figyelj már, ez nem jól működik. Ja, nem olyan gond, hogy megoldottam máshogy, mondja a fiatal. És ettől fel tudok robbanni. Tehát te, baszki, nem kéne megoldanod más, hogy fizettél azért a rakat kakiért, akkor követeld már meg, hogy az úgy működjön, ahogy kell, meg úgy működjön, ahogy ígérik, meg úgy működjön, ahogy az normális lenne, vagy felhasználó barát lenne. Nem érdekes, mert úgyis van izém, és akkor majd azzal megoldom meg. Mi? De mi? Ne old meg, tiltakozzál, írjál e-mailt a supportnak, hogy nem jó, írjál e-mailt nekik, kész, mindenki, írjál a cégnek, és verd ki a balhét, és ha még rajtad kívül x százezren, meg x millióan kiverik a balhét, akkor változni fog a világ. Na, most ezt nem, hogy fel nem érik észre, sajnos, hanem úgy általában az emberek, nem csak a fiatalok, tényleg nem akarom ezt rájuk lőcsölni, mert gyakorlatilag az emberek 90%-a ilyen,
hogy finger nincs erő, és nem éri fel észre, vagy maximum így duhog magába, hogy na, jó van, akkor az ilyen, az is szar, megint megvettem a szart, az kész, felrakja a polcra, porosodni, meg kidobja a kukába, aztán ennyi, azt vesz egy másikat, ami ugyanolyan szar lesz, tök mindegy, de legalább mondjuk egy darabig működik neki. Tehát szánalmas ez a világ, gyerekek. Szánalmas ez a világ, amiben élünk, konkrétan szánalmas. És ez mind a megalkuvás, és ez, amit mondtam, ez a szerinted dolog, tehát a dolgoknak a relativizálása iszonyatosan veszélyes. Itt most ez volt a lényeg, hogy erre akartam felhívni a figyelmet, hogy ez sokkal veszélyesebb, mint gondolnánk. Ha megiszol egy pohár vizet, az csak szerinted oltja a szomjadat. Szerintem meg nem. Ha én fényt teszek, az csak szerinted van úgy, hogy én abba belehalok, mert én azt jobban tudom, hogy én azt gondolom, hogy én meg azt jobban tudom, hogy az pedig nem, és az tök rendben van. És te egyed csak a kajádat, meg mit tudom, ezt a hagyományos ócska étrendet, majd én megmutatom, hogy én fényt fogok enni. És hát aztán szépen sorra belehalnak. De ez nem probléma egyébként, mert azzal nincs bajom, hogyha a hülye pusztul. Azzal egyáltalán nincs probléma, megmondom őszintén. Én nagyon örülök annak, hogyha minél kevesebb hülye van a Földön, mert annál élhetőbb lesz ez a világ a kicsit értelmesebb emberek által, és jelenleg sajnos ez fordítva van. Már régebben meg volt ez a tanulmány, de nemrég előkerült egy cikkben, és ott elemezgették ezt, és ott foglalkoztak vele, de erről is fogunk beszélni, hogy ez most már tudományosan bizonyított tény, hogy az embereknek nincs így meghatározva százalékban, hiszen ezt nem is lehet meghatározni pontosan százalékban, de hogy az elbutulás, meg tehát az idiotizmus, tehát ami ugye az Idiocracy című filmben, ugye, amit mondtam, hogy kötelező darab, mindenkinek szeretném, ha mindenkitől kérem szépen, hogyha aki tényleg követni akarja hosszabb távon ezt a csatornát, hogy az Idiocracy, a Hülyék Paradicsoma, magyarul az a címe, ezt a filmet, ezt nézzétek meg, azt hiszem Inda videón fönn van teljes egészében a film rossz minőségben, de lényegtelen, a lényeget meg tudod nézni. Tehát ott végig tudod nézni, talán azt hiszem Inda videón, vagy Indán, vagy valami ilyesmint keresetek rá, elérhető még úgy tudom ez a film, ott meg tudjátok nézni, máshol is elérhető, de nyilván erre nem akarlak buzdítani titeket, mert az szürke zóna, de a lényeg az, hogy keressétek a filmet, nézzétek meg a filmet mindenképpen, mert alapmű, ezt nézni kell, és itt is találkoztam olyan emberrel, akit viszonylag értelmesnek ismerek, és azt mondta a film, hogy jaj, hát a többi az hülyeség, de az elején az 5 perc, az mindent elmond. Jó, akkor legalább az 5-6, egyébként kb. 6 perc, azt nézd meg az elejét, ha más nem, de a többi sem hülyeség. Tehát a többit is értelmesen kell nézni, értelemmel kell hozzáállni, részleteiben bontja ki példákon keresztül, egyébként egy science fiction vígjátékszerűségnek van számva, ez egy szarkasztikus mű, egy szarkasztikus alkotás, nézzed megfele, kérlek, jó? Könyörgöm, hogy nézd meg. Tehát ha kicsit is te értelmes embernek vallod magad, akkor meg kell, hogy nézd azt a filmet. 5-6 perc az elején, ami full elmondja a valóságot, gyakorlatilag dokumentumfilm, és utána egy science fictionbe burkolva, példákon alátámasztva a világunkat kritizálja, a világunkban lévő hülyeséget mutatja be, minthogyha kvázi csak science fiction lenne, tehát mintha mese lenne az egész, okosan így állítja be, meg így mutatja be, alapmű. Tehát azt kérem, hogyha te ezt a csatornát hosszú távon követni akarod, nézzed meg, nagyon szépen kérem, jó? Nem olyan egyszerű ezekről beszélni, példákat előtt. Egy technikai eszközről sokkal egyszerűbb beszélni, mert elmondod a tapasztalatodat, és kész, tehát nem egy nagy vasszizdasz, azokat a videókat sokkal könnyebb megcsinálni. Ezeket a videókat úgy, hogy nézhető is legyen, és mondjuk egy fél órán keresztül ne unatkozzon rajta az ember, még akár az is, aki kicsit értelmesebb, az már sokkal nehezebb. Úgyhogy a továbbiakban nyilvánvalóan az fog itt maradni a csatornámon, meg az fog megmaradni a csatornámon, akit valamilyen módon a személyiségem megérint, ebben biztos vagyok, tehát képes velem jönni, képes a gondolataimmal tartani, fontosnak tartja, amit mondok, annyira, hogy meghallgassa akár fél órán keresztül is, és rászánja az életéből ezt a kis időt. Hát ezeknek nagyon szépen köszönöm, és bízom benne, hogy az a maroknyi, tényleg nagyon kevés értelmes ember, inkább intelligensnek mondanám, mert meg az értelem és az intelligencia sem ugyanaz az én elképzelésem szerint. Nyilván erről is fogok beszélni, egyébként már beszéltem is róla egy videómban, vagy talán többen is.
az intelligensebb ember kevésbé fogja egyedül érezni magát, hogyha megnézi a videóimat, és talál benne olyan pontokat, ha nem is mindenben értünk egyet, de talál benne olyan pontokat, ahol együtt tud velem mozogni, együtt tud velem gondolkodni, és ő fogja nézni a csatornámat. Én ebben nagyon bízom. A hülyéket úgyse fogom tudni meggyőzni, ez biztos. Hát, következő videó még. Sziasztok!